Sziasztok, Peti vagyok, ma pedig origamizni fogunk. Ez nincsen másra szükségünk, mint egy A4-es papírlapra. Az A4-es papírlap ugye téglalap alakú, nekünk viszont négyzetre van szükségünk. Ahogy hajtom, úgy meghajtjuk a papírt, egy háromszöget. Majd pedig a végén elhajtjuk, ezt le fogjuk tépni róla. Körömmel megerősítjük. Mindkét oldalon. A végén kicsit megtépem. Utána már könnyen szakad. Rendben, ha ez megvan, még egyszer meghajtjuk azt az átlót, és meghajtjuk az erre merőleges másik átlót is. Ha ez kész, megfordítjuk a papírlapot, és meghajtjuk a négyzetnek a felező vonalát. Ha ez kész, egyszerűen csak összehajtjuk, majd a kis csúcsot lehajtjuk, szépen lesimítjuk, és ezt mind a 4 oldallal megcsináljuk. Ha ez kész, akkor ilyen kisebb füleket hajtunk középre. És ezt is a további 3 oldalon is megtesszük. Ha ez kész, kihajtogatjuk őket, mivel ezek segédhajtások. Majd ha ez is megvan, az egyik csúcsot ráillesztjük a másikra. Rendben, most pedig a segédhajtás mentén azt a kis csúcsot felhajtjuk, majd a másik 2 kis hajtást lesimítjuk. Ha kész, megcsináljuk a további 3 oldalon is. Meghajtjuk, és ezáltal vékonyabb lesz a papír. Ez lesz majd a virág alsó része. És ezt is a további 3 oldalon is megtesszük. Lehajtjuk a virág szirmait. Ha ez megvan, kihajtogatjuk, úgyhogy térbeli formát öltsön, és nagyjából kész is a virág. Ha még látványosabbra szeretnénk, egy tollal ívet adunk a szirmoknak, ezzel még élethűbb lesz.
Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!